Jó reggelt, fiúk! Hogy telt az éjszaka? Jó reggelt kívánunk! Elég jó telt az éjszaka, sikerült 4 darab pontyot megszákolnunk. Volt éjszaka is kapásunk, egy 10 fölött is, úgy gondolom nem mértük meg, de körülbelül akkora lehetett. Úgyhogy szívesen felvették a csalinkat. Na hát ahhoz képest egyébként, hogy milyen csípősre sikeredett a reggel, ahhoz képest én azt gondolom, hogy az egész jó eredmény. Ne is húzzuk az időt, ahogy ígértük, ugye tegnap este, akkor kezdjünk hozzá, mutasd be nekünk, légy szíves, akkor a botot, orsót, zsinort, végszereléket. A botot azt a Nash-től kaptuk, az Entity változatot, ami 3 méter 60 centis, 3,5 librás, nagy keverőgyűrűkkel, dobásra is megfelel. Viszont elég lágy, parabolás, csónakból rendkívül hasznos. Ezt használtuk a VCC-n, és tökéletesen megfelelt. Továbbá a Daiwától az 5500-as orsót használtuk, az Infinity-t, az ilyen erőteljes húzások, harc csónakból igazán megint ez is megfelelt. Tehát igen, ez egy nagyon jó minőségű orsó. A zsinórról annyit, hogy egy fonott zsinort használtunk végig, mert akadós vízen, nagy távolságokon célszerű ezt használni, mert a kapást rögtön észlelük. Egy 25-ös gátor ugyancsak a PB-től, és a PB-től még használtuk az előtétet, zsinórnak, ezt a shieldtet. Ebből 20 métert kötöttünk fel minden textil elé, hogy az etetésen, mivel kristálytiszta víz volt, ne nagyon látszódjon a textil, és ez lesüllyed a fenékre. Igen, tehát a fonott zsinór ugye a növényzet miatt volt szükséges, miatt, igen, és a kapás jelzés nem nyúlik a zsinór, rögtön minden mozdulatot észleltünk, és ebből meg a shieldből kötöttünk egy 20 métert, hogy az etetésen ne vegyék észre a halak. A textil az nagyon látszik a fonott zsinór a víz alatt. Továbbá 250 g-os grippa olmot használtunk, igen, amit felhelyeztünk egy ilyen Nash-től egy 1,5 méter hosszúságban kapható. Ez kapható 75 centi hosszúságból. Rajta egy 1,5 méteres, és miért a 1,5 méterest választottátok, ezt mondjátok már a nézőknek? Behordásnál a 1,5 méterest előnyösnek találtuk, mert hosszabban elhelyezkedik a fenéken. Tehát jobban elfekszik. Jobban elfekszik, és nem zavarja a halat igazán. Jó. Peti, akkor hozzád fordulok, bemutatnád nekünk akkor a végszerelék maradék részét, hiszen azt szokták mondani, hogy az utolsó 50 centi a legfontosabb. Vagy a 20. Vagy a 20. Hát akkor folytassam, ahonnan a Norbi abba hagyta, tehát ez az elhagyós 1,5 méteres ugye
előtét, ami nagyon fontos szerintem ebbe a nagyon kristálytiszta vízbe, tehát nagyon meg voltunk elégedve, ezt ha betesszük egy kristálytiszta vízbe, egyből láthatatlan lesz, és ez nagyon fontos. Azon kívül ugye egy ilyen mono állaga van, szerintem a hal nem érzi annyira meg, ha fölötte elmegy, vagy az úszója beleakad, vagy nem tudja annyira érzékelni. Ami még fontos, a Nashnek ezt az elhagyós klipszet direkt arra tanálták ki, hogy ilyen elhagyós, tehát nagyon hamar elhagyja az ólmot, ez megint nagyon fontos volt, tehát egy pillanat alatt az ólom ugye leesik és elhagyja a hal. Az előke zsinór ugye a PB-től Muscle 2-ton, tehát ez megint nagyon jó bevált, 35 librás változatba. Ez kagylóálló is, de nagyon jól lefekszik az ajzatba, erős. A horog, amit megint előszeretettel használunk, a PB-től az Anti-Eject 4-es. Akkor ugye a Csali, amiről kell még elmondjak egy pár szót, tehát ez ugye tesztelve volt, ahogy megemlítettük ebben az évben, és jövőre majd meg fog jelenni a piacon is. Ugye ez a C1-es. Igen, ugye amit beszéltünk, a Competition 1-es széria. Ez a Competition 1-es. Tehát ez egy ilyen karbohidrát alapú bóli lesz, bocsánat, csak hogy ezt pontosítsam, hogy ez magyarul ez magas szénhidrát tartalmat jelent pontosan. Köszi. Ez annyira nekem még nem megy, de így is örülünk, hogy egy velünk. édes, krémes jellegű Csali lesz, ami nagyon jól működik ezeken a típusú vizeken, amit már ugye előzetesen már megbeszéltünk. És erre egy banános, fluorofehér pop-upot használtunk, egy kicsit megkönnyítni, kikönnyítni, balanszírozni, és ugye a figyelmét is felkelteni a ponynak jobban. Igen, ezt akartam, hogy azt mondd már el, légy szíves, ugye, hogy miért pont a fehéret választottátok, hiszen a fluoroszínekben annyiféle ugye, változat van már a piacon, hogy miért pont a fehéret választottátok, miért abban hisztek, vagy miért azt erőltetitek? Hát most itt két tényező is van. Az egyik, ugye, amit meg kell említsek, és meg kell köszönjem a román horgászoknak, akik ott voltak Olaszországban, és találkoztunk velük, és ők megemlítették ezt, hogy a fehér elég jól működik. Aztán ugye együtt is megbeszélgettünk, hogy azért még fluo színe látszott jobban itt a Bolszenán, és akkor így tik is mondtátok, hogy a fehér sokkal jobban látszott, ha vízbe lenéztünk, ugye betettünk bármilyen fluo színű pop-upot a bolszenai vízbe, nagyon kiütött a fehér szín. És még egy fontos tényező, ami nekünk úgy feltűnt Norbival, amikor mintát vettünk az ajzatról, láttuk, hogy sok apró fehér csiga van, ilyen nem kagyló, tehát szerintem a növényzeten élő kis fehér csigák, és a mintában is ez látszott, hogy ennek a csigának a héja, ugye a kemény külső rész az nagyon fehér, és szerintem a pontja ezt eszi, neki ez egy tápláléka ott a bolszenai vízbe, bolszenai tározóba is. Lehet, hogy a fehér szín ebből a szempontból is neki lehet előnyösebb, neki előnyös, hogy ugye neki az azt jelenti, hogy ez táplálék, és akkor a fehér színre jobban reagál. De hát ez is egy teória, de úgy néz ki, hogy most bevált.
Még egy nagyon fontos kérdés, ezt nagyon-nagyon sokszor kérdezik tőlünk. Ti szerintetek mi az optimális távolság a horogöble és a csali között? Hát szerintem nincs optimális. Ezt azért is kérdezik sokan, mert ugye ez nagyon sokat függ attól, hogy milyen halak, hogy veszik fel a csalit az ajzatról, milyen az ajzattípus, tehát homokos vagy iszapos. De egy tollégot azért próbáltok már behatározni. Hát nekik, ilyen 1 centi, szerintem 1,5 centi. Most egy kicsit hosszabb rajtuk, mert úgy látok jobban akadt, hogy a Bolszenán sok úgymond szűszájú halat fogtunk, tehát nem volt probléma a táplálkozása, vagy hogy finoman ettek. Tehát az volt a lényeg, hogy olyan helyre tedd le a csalit, ahol eljár a hal, azt felvette, és elég jól akadtak a halak, tehát nem volt probléma. Azért is használtuk ezt a vastagapusú horgot, hogy a növényzetbe azért tudjuk meghúzni a halat, ne tudjon visszaugrani a növényzetbe. Tehát akkor összefoglalva, ugye, hogyha ilyen nagyobb halak, amik nem táplálkoznak óvatosan, akkor egy ilyen 1-1,5 centimétert ajánlottok, ti nyugodtan ugye a horgászoknak, hogy azt tartsák meg, viszont azokon a helyeken, ahol mondjuk kisebb testűek vannak, vagy pedig óvatosan táplálkoznak, akkor szerinted mi az optimális? Hát akkor szerintem lehet rövidebb előkét is használni, tehát ilyen 15 centi, 10 centis is lehet vinni a horog előkehoz is, ez is egy kicsit fontos. Igen, és a gyorsabb legyen a horognak a befordulása, ne tudják kiköpni a halak, és a hajszál előkét is le lehet vinni fél centire, vagy még közelebb is rakni. Tehát ilyen 3-5 mm, akkor azt mondod, hogy szerinted az egy... Hát gyorsabb legyen a kapá, tehát a horog hamarabb aktiválódjon, vagy hogy is magyarázom, akadjon, és akkor szerintem akkor közelebbre lehet kötni. Emellé tulajdonképpen mit használtatok? Használtatok-e PVA-t, vagy milyen etetést? Arról beszélj nekünk, légy szíves, Péter. Nagyon sok mindent akarsz, mindent elárulunk. Én igyekszem. Milyen előnyünk lesz majd a következő bajnokságon? Igyekszem, ugye gondolom, amit a horgászok szeretnének megkérdezni tőletek, hát persze mindent nem lehet, de... Bemutattunk, igen, tehát minden horog mellé egy ilyen nagy PVA-t is akasztottunk. Miért? Hogy koncentráltan a horog mellett is legyen valami érdekesség. Ebbe tigrismogyoró, bojli összetörve, és ugye a tigrismogyorónak a nedveségét, hogy fel tudjuk venni. Ne olvass el a PVA-t, ehhez használtunk ugye a Championsnak a Method Mix-et, így van. Mix, ugye ez volt összekeverve, és az új elnevezett Z-Code, a Flumino Box, de ez az új Z-Code lesz, ezt majd bemutassuk, hogy mire használjuk még. Ezt a kettőt összekevertük, és ezt összekevertük még ugye a tigrismogyoróval és a felvágott bojli darabokkal, hogy tudjuk betölteni sikeresen a PVA-ba, ne olvassz el a PVA-t a tigrismogyoróról, ugye a nedvesség. Ezt ugye beakasztottuk a PVA-ba, itt egy egyszerű hurokkal, amit nagyon sokat használunk, ugye bedobós versenyeknél, és nagyon hasznos, mert nagyon jól megtartsa a PVA-t, és nem a horog fogja a súlyt tartani, hanem ez a hurok tartsa meg az egész PVA-nak a súlyát. Dobáskor is nagyon hasznos, ezt is tudom ajánlani. Tehát ez így nézett ki, így engedtük le. Ugye most már áruljak el mindent, 7 méteres vízbe horgáztunk. Mindenki kérdezte, hogy oké, PVA-ztok 7 méteres vízbe, beengeded a vízbe és egy szempillantás alatt ugye elolvad. Hát ezt ugye most itt nem használjuk, mert nagyon sekély a víz, de Bolszenán egy ilyen Z-Code liquidet használtunk hozzá, egy ananászost, és egy kis mogyoró olajjal megkevertük. Tehát ez arra volt jó, hogy ez az olajos keverék egy kicsit bevonta a PVA-t, és kibírta, még leér az ajzatra, és ott adta ki a hatását, ott bomlott tehát fel. Magyarul lassabban oldódott igen, fel, ugye, mert ugye a víz nehezebben tudott pontosan a horog körül, és ez jó volt, mert 7 méteren ugye pontosan etetni azért nem olyan könnyű, így mindig volt a horog mellett egy koncentráltan, egy kis csomó. Szinte felrobbant. Nagyon fontos a jó minőségű PVA, és ami nagyon jó bevált, ugye ez is a PB-től, az 50-es PVA-t. Szerintem behordásnál jó minél nagyobb PVA-t használni, hogy minél több etetőanyagot, vagy ugye
tigris magyaró boilie törleményt oda tudjuk tenni a horog mellé. Ez nekünk bevált, nagyon jól erős. És ugye látszik, hogy a Grundbait meg az E-Code-nak elnevezett Flumino box, hogy milyen felhőt és függőlegesen is nagyon dolgoznak a szemcsék. Tehát a teljes fontos, magasságában dolgozik, igen. Nagyon fontos, főleg egy olyan vízben, mint Bolsena, ahol tudjuk, hogy nagyon tiszta, kristálytiszta a víz, és lehúzza a halat. Igen, meg ha megengeded, ugye, amire még felhívnám a figyelmet, hogy ami érdekesség, ugye, hogy bizonyos részecskék ugye feljönnek a víz teljes magasságába, ugyanúgy bizonyos részecskék, ami ugye ilyen fluoreszkáló színűek, ugyanúgy lenn maradnak, és ugye ez liftezik és dolgozik a víz közt. Ennek nagyon is örültünk, mert nagyon jó bevált. Szerintem ezek a fluo színű kis darabkák felkeltették a halnak a figyelmét, ugyanúgy, hogy ugye függőlegesen mozogtak a vízbe, és az ajzaton is ott maradt, tehát össze tudtak ütni a színeket, táplálékot fel tudtak kutatni könnyebben. Ugye ez így a vízbe szépen eloldódott, ott volt egy szép kis csomó boilie, tigris magyaró, meg ilyen szemcsés dolog, egy ilyen felhővel is. Ugye azt el is felejtettük mondani, hogy az új boilie-ba van egy kis horizontális flumino és bevéve, ez dolgozik a vízbe. Igen, itt is hagyj említsük meg úgy, hogy ennek a horizontálisnak, ami a lényege, hogy megint ugye ez, amint vízzel érintkezik, ugye ez azonnal kicsapódik. És ugye ez nem könnyű feladat egy boilie-be ezt bevinni, hiszen ugye ott vannak folyadékok, vannak vizek, az ott azonnal kicsapódnak, de nekünk mégis ugye egy különleges eljárással sikerült ezt megoldanunk, hogy ugye a boilie-ba megmarad, de viszont ugye amikor vízzel érintkezik, akkor elkezd dolgozni a vízben. Próbálnánk ugye az Y-re rátérni, de amióta lecseréltem az akváriumba vizet, ez a második kapás. Úgy bízom benne, hogy ezután már sikerül leülnünk, és a végére érhetünk ugye ennek az Y-nek. Ugye látszik, ahogy melegszik egy kicsit az idő, ugye egyre jobban indulnak be a kapások. Közben kiérkezett hozzánk ugye a World Cup Classicon a csapat segítője, aki részt vett, Németi Zoltán. Ő fogja megmeríteni most a pontyot. Ki is jött 3 egymás után, hogy megálltunk egy kicsit. Zoli, mit szólsz? Gyönyörű, hát szóhoz sem jutok, de ettől függetlenül nem úsztátok meg, hogy bemutassátok hát az Y-es szerkót. Addig nem megyünk haza. Egy fél órán belül bejött ez a 3 tükörpont, ugye már nem vettük fel az összes választást, de ez nagyon jó eredmény szerintem ebbe az időben lehűlő tökéletes. Vízbe. Jobbat kívánni se tudnánk. Hát most nem jöttek a legnagyobbak, de szépek ezek, én úgy gondolom, nagyon szépek. Itt a hatalmas nagy kapássorozatban teljesen belemelegettem, le is vettem már a kabátomat, de csak térünk vissza, erőltetem ezt az Y-et, hogy mutassátok be, de mielőtt belekezdené, hagyj mutassam meg be ugye még egyszer, mint az előbb említettem, Németi Zoltán itt van velünk, aki a segítőtök volt a World Cup Classicon. Neked is külön hagy gratuláljak ez a nagyon szép eredményhez, hiszen ha valaki tudja, én tudom, hogy milyen fontos, még ha segítő is, de a segítő szerepe ugye az nagyon sokat nyom alatban. Úgyhogy örülünk, hogy itt vagy a körünkben. És akkor Peti, tiéd a szó, akkor mutasd be nekünk akkor ezt az Y-es dolgot. Hát igen, ne húzzuk, mert mindjárt sülnek a botok elfele. Hát azzal kezdeném, hogy ugye egy kicsit, hogy könnyebb legyen a mindennapi horgásznak is felfogni, hogy mi is ez az Y, mert ugye mindenkinek ilyen ufónak tűnik ez először, és nem is mindenki ismeri, meg ugye nem sokan használják, mik is most ebbe az évbe kezdtük el használni, ebbe a nagy hőségekbe. És akkor úgy kezdeném el, hogy ugye az Y arról szól, hogy akkor tudunk igazán hatékonyan horgászni rá, ha ott kínáljuk fel a csalit, ahol éppen a hal van. Az Y-et arra tanálták ki, hogy méteres, 2 méteres, 3 méteres vagy éppen 6 méteres hozban is fel tudjuk lebegtetni és fel tudjuk kínálni a csalit. Tehát mondjuk, ha egy 10 méteres vízbe horgászunk, általában
az a tanulság, hogy ilyen fél távon, vagy egy kicsit feljebb vannak a halak, ott érzik jól magukat, tehát elkezdtem egy 10 méteres vízmélységbe, egy 5 méteren, 6 méteren megpróbáljuk felkínálni a csalit, majd bemutassuk, hogy kell erre rá is etetni, mert ugye az a különbség, hogy itt az etetőkosár, ezzel oda csaljuk a halat, és itt van felkínálva a csali, így meg tudjuk fogni a halat. Na most, mikor az igrigről konkrétan beszélünk, hogy fellibegtessük, ugye a csalit felkínáljuk 3 méteren, 4 méteren, vagy 5 méteren, vagy attól függ, milyen a vízmélység, arra rá kell etetni, oda kell tudjuk csalni a halat, ott kell tartani a csali körül, hogy ott táplálkozzon, ott legyen neki érdekes, és ott forogjon, és minél többet oda gyűjteni, és akkor meg lesz az esélyünk, hogy megfogjuk ezt a halat. Igen, ehhez az nagyon fontos, hogy ugye olyan etetőanyagot szórjunk be a halnak, ami a víz közt marad tulajdonképpen, és a víz közt meg tudjuk tartani, mert ugye mivel nem megy laza a járat, nem érzékelő, hogy a csalit, tehát víz közt dolgozó anyagot kell bejutatni. Ez pontosan így van, azért van kitalálva, és ezt leteszteltük az idén, ezt a Z-Code nevezetű zigriges etetőanyagot. Ez nagyon jó felhőzik, a Flumino van benne, vannak benne bizonyos szemcsék, ami nagyon jól lifteznek, dolgoznak vertikálisan, ugye a vízoszlopon fel meg le. Hát azt úgy szoktuk csinálni, hogy van a két vertikális és horizontális Flumino liquidünk. A vertikálisat azt mindig ugye rá szoktuk csepegtetni a csalira. Ez sokkal gyorsabb, sokkal hamarabb hat a vízbe, és ez a vízoszlopon dolgozik nagyon jó, tehát vertikálisan, azért is van a nevezet. És most, ha etetőkosárról beszélünk, akkor itt is nagyon fontos, hogy a horizontális, mert ez itt az etetőkosár körül, ez egy nagyon izgató felhőt, és felkelti a halaknak az érdeklődését. Na most nézzük meg, hogy ez mit csinál a vízben. Akkor tegyük be, lássuk, hogy is működik ez a vízbe. Hát igen, ez nagyon hatásos, látszik az etető, tehát a Z-Code, ami direkt erre volt kifejlesztve, nagyon jól dolgozik, és bizonyos szempontból elmondhassuk, hogy ez is egy zig-rig, csak ugye minibe, tehát csak 10 centire van fellibegtetve, viszont ugyanígy kell meghorgászni a 2 méteres, 3 méteres, 4 méteres vízbe is, csak ugye oda feljebb kell, hosszabb előkével kell ezt elkészíteni. Én azt gondolom, akkor most a következő lépés az legyen, ugye úgy gondolom, hogy mindenki számára érthetővé vált az, hogy mi is ez a zigrig, vagy milyen módszert takar, és akkor most nézzük meg, hogyan lehet vagy hogyan lehet elkészíteni azt a szereléket, amivel sikeresen tudunk meghorgászni, mondjuk akár 10 méteres vízből 6 méteres távolságot. Tehát kétfajta szereléket mutatnánk be. Az egyik egy olyan fajta szerelék, amelyik egy ilyen, mondjuk rá egy ilyen feltoló úszót használ, tehát végül is nem vagyunk ráutalva csak a pop-upnak a feltoló erejére, hogy felemelje a horgunkat és a szelelékünket, hanem tudunk használni egy feltoló úszót. Szerintem a pontyhorgászoknak a legkönnyebb úgy elmagyarázni, hogyha azt mondom, hogy úgy kell felszerelni, mint egy márker úszót, akkor mindenki rájön, hogy mire akarok kiukadni. Tehát ugye megvan egy ólom, amin átsúszik a zsinórunk, a főzsinórunk. Tehát ez úgy fog működni, hogy ugye miután bejutassuk a vízbe ezt a szeleléket, ez a feltoló úszó felmegy a víz tetejére, tehát ezt tudjuk látni a partról, hogy igenis feljött, mint egy márkerúszó. Igen, ezért van az élénkszink ugye a tetején, igen, hogy ugye messziről is lehessen azután látni. Be tudjuk állítani arra a mélységre, amelyikre mik akarjuk, tehát meg tudjuk mondani, hogy 40 centis az előkénk, azt rászámoljuk, és annyit húzunk vissza orsot, tehát úgy kell beállítani, hogy már a botot ráhelyezzük a rodpodra, megfeszítsük az zsinort, még az úszó még fenn van a víz tetején, és akkor rászámoljuk a 40 centi előkét, és akkor annyit húzunk vissza, hogy ha 40 centit húzunk vissza, akkor a boiling pont a víz felszínén van. Onnantól kezdve vissza tudunk húzni 1 métert, 2 métert, 3-at, annyit, amennyit kell, vagy éppen egy fél métert, ha nagyon a víz felszínén akarunk horgászni. Ezzel nagyon hatékonyan be tudjuk mérni, hogy hol járnak a halak, milyen víznivókban járnak a halak, mert hogy el tudjuk kezdeni
1 méterrel a vízszint alatt a horgászatot, aztán lejjebb tudjuk húzni, ugyanazzal a bottal, ugyanazzal a elhelyezéssel, bedobással meg tudunk próbálni több vízmélységet. Hát ugye a zigrignél azt meg kell említeni, hogy a csali minél közelebb kell legyen elhelyezve a horoghoz. Ugye már az előbb így próbáltam mutatni, hogy viselkedik, ez így fog a vízbe, hogy libegni, és akkor a halak, ahogy járnak, akkor jön és csak rá harap a csalira, és akkor egyből, ahogy meg akar emelni a fejét, akkor akadjon is meg. Tehát ez így vált be a legjobban. Szerintem minden zigriges szereléknél nagyon jó használni egy ilyen PVA szivacsot, mert ez is segít ugye a jó, mikor bedobjuk a csalit, hogy jó repüljön, tehát ez egy kicsit visszatartsa a levegőbe, és hogy ne gubancolódjon. Tehát ezzel meg lehet gátolni azt, hogy összegubancolódjon az előke, mert ez biztosan sokan meg fognak ettől ijedni, hogy hát ez úgy dolgozik, mint egy kis ejtőernyő, szerintem visszafogja a reptébe az egész szerelékünket, és akkor úgy a becsapódásnál is segít, hogy jó helyezkedjen el a csalink. Jó, akkor térjünk át a másikhoz. Szeretettel használják a helikopter szereléket. Ezzel nagyon jól be tudjuk jutatni a szereléket, nem gubancolódik, és nagyon jó viselkedik, ugye, mikor dobjuk a szereléket. Ki volt dolgozva egy kétfajta pop-up. Ezeket lehet használni egyenként is, attól függ, hogy milyen mélységbe akarjuk meglibegtetni a horgunkat. Így kettővel fel tudjuk jutatni bármilyen mélységet, tehát 10 méterre is fel tudjuk jutatni a csalinkat. Ez mondtam, hogy attól függ, hogy milyen vízmélységen akarunk horgászni. Igen, Anyu, ugye elárultad ugye nekem, hogy neked a kedvenced ez pont, ami fent van, ugye ez a két különböző színű pop-upnak a fejezése, az mondd már el nekünk, hogy miért ez áll a legközelebb a szívedhez. Ez adott nekem a legtöbb eredményt, tehát ugye versenyeken meg van mondva azokra a versenyekre, amire mi járunk, hogy csak boilival szabad csalizni, tehát azt jelenti, hogy vagy fekvő boilival, vagy pop-up boilival. Ugye a zigezésben mindenki elismeri a sötét színeket, hogy a legjobban működnek. Ugye ezt el kell mondjuk, hogy miért is kapja be a csalit a hal, tehát ő gondolja, hogy egy bizonyos bogár, vagy egy légy, vagy valami beesett a vízbe, mert azoknak inkább ilyen sötét színük van. Én azért szoktam egy ilyen fluoro pop-upot még alátenni, mert akkor még nagyobb a kontraszt. Ezt azért mondtam el, mert ugye Bolszenán a növények fölött horgáztunk, mikor napos idő volt és nem fújt a szél. Úgy voltunk eredményesek, hogy olyan mélységbe próbáltuk bejutatni, nem próbáltuk, hanem oda is jutattuk be a csalit, ugye kimértük, mikor csónakkal zigezel, sokkal könnyebb, mint ha a partról dobálózol. Tehát kimértük pontosan a parton, hogy 3,5 méter vagy 4 méteres hozban kell az előkénk legyen. Oda mentünk csónakkal, leraktuk, rászórtunk 2-3 marék etetőanyagot, az ráterült a növényzetre, ez fel volt kínálva a növényzeten, tudom én, egy 10-20 centi fölé, eljártak a halak, és akkor nagyon eredményesek tudtunk lenni. De ez csak akkor működött, mikor nem fújt a szél, csendes időszak volt és ütött a nap. Akkor vettük észre, hogy a halak feljenek a növények fölé, ott szeretnek táplálkozni, ott szeretnek lenni. Nekik akkor az volt az optimális. Én úgy gondolom, hogy azért ez elég komoly információ, és most itt még külön meg szeretném köszönni, hogy ezt megosztottad, hiszen nem vagyok benne biztos, hogy ezt minden horgász szívesen megosztaná, hogy ő hogyan horgászott a növényzet fölött, hiszen ez nem egy hétköznapi módszer, tehát még egyszer köszönöm. De ha már így belemélyültünk, akkor ugye térjünk át arra, hogy ugye még mutassátok már be nekünk, légy szíves, hogy hogyan is készítettétek el ezt az etetőanyagot, és hogyan használtátok, hogyan lehet erre az zigrigre ugye ráetetni vízközt is. Következik akkor az etetőanyag bekeverése. Téged kérlek meg, mutasd be nekünk, hogy a WCC-n hogyan kevertétek be tulajdonképpen az etetőanyagot, amit használtatok. Használtuk az SBS-től a Z-Code zigrighez nagyon bevált etetőanyagot. Igen. Ebből egy fél csomaggal bekeverek. Most megmutatom a keverést. Jó. Kevertük. 2 etetőanyagot használtunk. Az egyik a Z-Code, a másik a C1-es etetőanyag. Így van. Tehát akkor ugye fele, tehát akkor fél kiló, mert egy ilyen tassakban 1 kilogramm van, fél kiló, tehát fele arányban, ugye? És a Z-Code-nak a folyadékát használtuk, amit lehet keverni
többféleképpen, hogy lucskosabb és szárazabb legyen az anyag. Szárazabb anyaghoz kevertünk úgy, hogy csak egy fél liter ilyen folyadékot, egy flakon folyadékot használtunk, ami a dobozban van, és ha lucskosabbra akartuk, hogy feljebb, magasabb szinten horgászunk, akkor még egy fél liter tóvízzel kevertük meg. Most itt ugye a víz közt fogtok horgászni. Picit lágyabbra keverjük, több folyékony aromát adunk hozzá. Igen, és lucskosabb legyen. Ha lucskosabb, ugye, hogyha nem hamarabb lesz. széjjel oszlódik a vízben, hamarabb terjed, jobban észreveszik a halak, jobban nagyobb a vonzereje. Annyit közben én még elmondok, hogy ugye, ahol ugye optimálisan ez amire ki lett tervezve, ez ugye, hogyha a Z-kódhoz volt, ami a vízközti horgászathoz, akkor ezt úgy kell pontosan bekeverni, hogy az 1 kg etetőanyag, ami benne van a dobozban, ahhoz egy ilyen flakon tartalmát kell hozzáadni, és ugyanennyi flakon tartalmát vízzel, a tóvízéből, mindig a tóvízéből kell hozzáönteni, és akkor pontosan olyan lucskos állagú lesz, ami víz közt fog dolgozni, és ugye húz végig egy csíkot, ami ott fogja tudni tartani a halat. Annyit szeretnénk még elmondani, hogy most ugye csak egy méteres előkét használunk, ezt nyugodtan be lehet dobni, normális viszonyokban semmi gond nélkül. Ha viszont hosszabb előkét használtok, 2 méteres, 3 méteres, 4 méterest, akkor ajánlom, hogy egy ilyen vedér fedélre így rátegyitek szépen az előkéteket. Nyugodtan lehet dobni a 3 méteres, 4 méteres előkéket, nem fog gubancolódni, ha így csináltuk meg az előkét, a szereléket, ahogy bemutattuk. Most Norbi be fogja dobni ezt az 1 méteres. Nagyon fontos dolog, hogy etetünk rá a zigriges szerelékre. Ez szerintem az egyik legfontosabb, hogy hatékony legyen, máskülönben nem fogunk halat fogni. Igen. Ugye rakétával ajánlom ezt az etetést, ugye spombbal is lehet, ha mélyebb vízen vagyunk, tehát a 2,5-3 vízen etetünk, akkor spombbal is jó. Rakétával azért jobb, mert csendesebben tudunk horgászni, és jobban is tudja felhőzni ugye a vizet ottan a rakéta a lyukaknál, ahogy becsapódik, már egyből adja ki magából az anyagot, és jó felhőt fog képezni a horog körül. Most azt kell még elmondani, aki zigezni akar, az készüljön fel, hogy koszos lesz. Majdnem folyékony etetőanyagot kell bejuttatni a bizonyos helyre, hogy egyből a becsapódásnál nagy felhőt képezzen. Először be lehet jutatni 4-5 rakétát, vagy egy kicsit többet, hogy nagyobb felhő legyen, de azután, ami nagyon fontos, és oda kell figyelni, minden 10 perc után, minden 15 perc után be kell jutatni újra 2-3 rakétát, hogy mindig próbáljuk megtartani egy függőleges felhőt ugye a vízbe, egy vízoszlopot, hogy oda tudjuk csalni a halakat, és ott forogjanak a csalink körül, és végül meg tudjuk fogni az zigriggel. Tehát ez nagyon fontos, ezt kihangsúlyoznám, az etetési taktika, technika nagyon-nagyon fontos az zigrigezésnél. Már éppen a búcsúzás előkészületeihez készültünk, és közben ugye pont kapás volt. Ugye a legfontosabb, hogy a zigrigre, hogy még ha minden igaz és kijön a hal, akkor még szerencsénk van, és még ezt is be tudjuk mutatni, hogy ezzel is sikerült halat fogni. Tehát én azt gondolom, hogy jobbat kívánni se tudnánk, hiszen ez alatt a körülbelül 12 óra hossza volt, amit tudtatok horgászni. Ugye tegnap délutántól ma 12 óra van jelen pillanatban, 12 óráig több mint 10 darab pontyot sikerült fognotok, ebből volt 10 fölött is. Zigriggel is fogtam. Tehát azt gondolom, hogy az eredmények magukért beszélnek. Ezzel a hallal tulajdonképpen búcsúzom is tőletek, hiszen ezzel a horgászatunk végére értünk, ugye körülbelül 12 órát tudtatok horgászni. Nagyon szépen köszönöm nektek ezt a sok információt, amit megosztottatok velünk és a nézőkkel. Mit is kívánhatnék nektek? Legalább ilyen jó eredményeket a jövőben, mint amilyen most volt, és akkor ezzel a zigriggel fogott hallal búcsúzunk tőletek. Köszönöm szépen még egyszer, és gratulálok nektek. Köszönjük mi is.